Köszöntelek a Nyugodtabb nyár kihívás 4. napján. Az előző 3 napban néztünk konkrét praktikákat, amivel könnyebbé teheted a nyarat, és tegnap pedig arról beszéltünk, hogy hogyan lehet anyaként megélni azt, hogy egy kicsit te is töltődsz, hogy az érzelem szabályozásban figyelj magadra, tedd magadat töltőre, hogyha úgy érzed, hogy kezdesz merülni. A mai napra pedig konkrét módszereket hoztam azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet a durcát, dacot, ellenállást csökkenteni, amikor nem szeretem dolgokat kell a gyerekekkel végrehajtatni. Ezek nagyon-nagyon komoly visszatérő problémák minden családban, ugyanis nem az aktív tevékenységben jönnek elő sokszor a gondok, hanem amikor váltani kell. Vége a játéknak, be kell menni ebédelni. Ennyi volt a délután, el kell menni fogat mosni, vacsorázni. És ezekben a nem szeretem váltásokban komoly kapaszkodót tud adni 2 konkrét módszer, amiről én nagyon sokat beszélek, nagyon gyakran említem. Az egyik, az az úgynevezett bárcsak módszer. Sokszor nem azzal van a gond, hogy a gyermeked nem csinálhatja azt, amit szeretne, hanem azt éli meg, hogy nem érti őt meg senki. És ebben tud segíteni az empátiával való kapcsolódást, tudjuk megadni a gyermekünknek ezzel az egyszerű kis technikával, amikor azt mondom, hogy bárcsak maradhatnánk kint, de hát most már sajnos mennünk kell, de hát most már eljött a vacsora ideje, bárcsak játszhatnánk még a kis pajtásokkal, de hát most már haza kell indulnunk, mert eljött a fürdésidő. Sokszor ilyen varázsszóval, egy ennyire egyszerű kis módszerrel kivesszük a vitorlából a szelet, megállítjuk a nagyobb kitöréseket, ugyanis nem arra van szüksége a gyermekünknek minden esetben, hogy neki lehessen igaza, hanem azt szeretné érezni, hogy mi megértjük őt, mi tudjuk, hogy most milyen nehéz elindulni, és ebben a bárcsak módszer, ez az egyetlen varázsszó nagyon sokat tud segíteni. A bárcsak módszernek pedig jó barátja az úgynevezett óramódszer, hogyha van klasszikus számlapos órátok otthon a nappaliba, ami körbejár ugye a mutató, jól lehet látni rajta, hogy éppen mennyi az idő, legjobb barátod lesz a nyáron az összes ilyen muszájváltásnál, kötelező feladatnál. Ez már egészen picikortól, 2-3 éves korban már gyönyörűen értik a gyerekek az analógiát, a logikáját, hogy hogyan mozog, hogy megy körbe a mutató. Tehát nem kell megvárni vele, mire a gyermek olyan jól ismeri az órát, hogy azt tudja mondani, hogy fél 6 lesz 5 perc múlva, annál sokkal-sokkal hamarabb 2 éveskor környékétől már el lehet kezdeni, hogy használjuk, hogy azt mondjuk neki, hogy nézd csak, itt áll most a mutató, és amikor ide ér, akkor elmegyünk fogat mosni. Vagy most itt a mutató, és amikor majd ide ér, akkor elkezdünk ebédelni, addig lehet még játszani. És ezt a 2 módszert én most rögtön össze is kapcsolom. Sokszor azért van konfliktus, mert a gyermeked veled harcol, veled konfrontálódik, azt gondolja, hogy te vagy a csúnya, gonosz kontrollszemély, aki nem engedi tovább a játékot, vagy véget vetett a mókának, de hogyha nem te vagy az ellenség, hanem az a fránya óra mutatja azt, hogy most van vége a játékidőnek, akkor mellé tudsz állni a gyermekednek, és azt tudod mondani, hogy bárcsak játszhatnánk még, de hát látod, mindjárt odaér a mutató. Vagy ki lehet egészíteni ezeket a módszereket egy apró trükkel, apró pici motivációs praktikával, hogy nézd csak, nem soká odaér a mutató, hogyha gyorsan összepakolunk most itt a szobába, akkor még marad idő vacsora előtt olvasni egy mesét. És ez a 2 apróság, hogy bárcsak szócskával empátiát tanúsítasz, mellé állsz a gyermekednek, plusz az óra jelzi, az óra mutatója, hogy mikor van ideje a következő váltásnak, rengeteg terhet fog rólad levenni, ugyanis nem te leszel az, aki állandóan harcol, hogy megyünk vacsorázni, mert anya azt mondta, hanem azt mondod a gyerekeknek, hogy mennünk el vacsorázni, mert odaért az óra mutatója. Úgyhogy vigyétek el ezeket a kis praktikákat, próbáljátok ki, nézzétek meg, hogy mennyire tud benneteket tehermentesíteni, és holnap az utolsó napi kihívásban még ehhez a 2 gyakorlati praktikához hozok majd egy kiegészítőt, egy koronát, hogy mivel lehet még tökéletesebbé tenni, és könnyebbé tenni a napokat, tökéletesnek nem kell lennie, könnyebbé tenni a napokat, és mivel lehet elérni, hogy kevesebb legyen a dac és az ellenállás az egész nyár során. Találkozunk holnap!